Sziasztok! Ez a Fűnyíró Naplók YouTube csatornája. A mai videóban nem más fogunk csinálni, mint belevezetlek titeket a láncfűrészezés világába, illetve egy olyan epizódot vagy sorozatot fogok indítani, ahol bemutatom, hogy hogyan kell láncfűrészezni. Aki esetleg nem tudná, elmondom, nem vagyok benne profi. Ha valaki fakéttermelő nézi, nyugodtan írja le kommentbe, hogy mit javítsak ki. Ezt tényleg ilyen úgymondva amatőrként mondom. Aki esetleg most menne bele a láncfűrészezés világába, az kis alapot tudjon, amit én tudok. Úgyhogy jó, srácok, én azt mondom, hogy kezdjük egy kis történelem órával. Nyugodjatok meg, nem első világháborúra fogunk tanulni, hanem a láncfűrészek, hogy mikor alakultak ki fejlesztette ki az első láncfűrészt, ilyesmi. Úgyhogy most elő is venném a telefonomat egy kis puska érdekében. Ja, igen. Manapság a faiparban használatos láncfűrész elődjét a 18. században két skót orvos, John Atkin és James Jeffrey alkotta meg, akik a tanulmányukat a saját szakterületükön, az orvoslásban csontfűrészként alkalmazták. A fűrész először Atkin tanulmányában jelent meg 1785-ben. Jeff azonban 1790-ben azt állította, hogy függetlenül Atikentől ugyanúgy feltalálta az eszközt az utókor, így mind a kettőjük nevén feltalálóként említi. A 19. század végén a láncfűrész motoros változatai is megjelentek, habár az orvostudományból a Gigli féle fűrész már kezdte kiszorítani. Az 1920-as években a német Festó cég mármint a fa darabolására alkalmas eszközt gyártotta. A láncfűrész megemlítendő Joseph Bruford Cox, nem tudom ezt pontosan kiolvasni, és az Andreas Stihl nevükhöz fűződik az első elektromos láncfűrész összeállítása. Most foghattok látni egy képet, hogy milyen volt az első fakitermelésben használt ilyen fadaraboló elektromos láncfűrész. A 30-as évek láncfűrészei nehezen kezelhetőek voltak, kezelésükön két személy kellett. Ez durva. Évektől kezdve a láncfűrész fokozatosan egyre kisebb súlyú és praktikusabb lett, ezáltal vált széleskörűen elérhetővé. Ide is fogok bevágni pár képet, hogy milyen volt a régi láncfűrész. Na. Az 1929-ben az Andreas Stihl bemutatta a Type fa döntőgépet, ekkor tudta az első fűrész benzinmotorral ellátni. Ez még szintén két emberes fűrész volt, 46 kg-os súllyal és 6 lóerővel. Néhány évvel később, 1930-ban bemutatták az első hordozható Stihl gépet, és innen fejlesztések, újítások sora következett. Itt is láthattok egy képet. 1932-ben Andreas Stihl szabadalmaztatja a háromágú Pantet fűrészláncot, amely a hatékonyságban fűrészpor kidobás érdekében a vágófogak mellett tisztítófogakat is tartalmaz. A gyártás még ebben az évben elkezdődik a Stuttgart Bad Kandest-i üzemben. Itt is fogtok látni egy képet, hogy milyen volt az akkoriban ez a Stihl lánc. Igazából, srácok, ennyit tudok így nagyjából történelemről elmondani. Innen ugye már 1957-ben már egyre a fűrészeknek fűrész alakja volt, de most úgy szó szerint. És az első Stihl olyan normál láncfűrész az 1959-ben a Stihl Contra 6 lóerő és 12 kg megjelenésével az egész világon véglegesen elismertté válik az erdélyi munka motorizálása.
Úgyhogy ja, srácok, remélem tetszett nektek ez a kicsi történelem óra. Akkor szerintem azt mondom, térjünk is át a gépekre. Ugye mi most már 21. században vagyunk, itt már rendesen kifejlett fűrészek találhatók. Amúgy én a régi időben, ha megkérdeznétek, nem tudom, én azért egyrészt nem nagyon tetszettek a láncfűrészek, illetve hát elég macerás lehetett, hogy 2 ember kellett egy láncfűrészhez, azért az durva. Na srácok, akkor én úgy azt szeretném nektek mondani, hogy akkor álljunk neki, és akkor kicsit tapasztaljuk meg, milyen egy láncfűrész, ilyesmi. Először is nézzétek meg, hogy a láncfűrészek sok fajtái vannak, ezekre is most vágok be nektek képet. Ugye van az ekte láncfűrész, van a magassági ágvágó, illetve a felső markolatos láncfűrész. A normális láncfűrész, ugye amit itt is láthattok, egy parszádot meg egy Husqvarnát, ez ekte favágáshoz ajánlott, normál kuglizáshoz, esetleg fadöntéshez. Nem mindegyik gép arra lett tervezve, viszont ezt is el fogom mondani, hogy mikortól lehet már fát dönteni egy géppel, mikortól számít egy gép professzionálisnak, ezeket is el fogom mondani. Úgyhogy egy normál láncfűrésszel normálisan tudtok vágni fát, ezt igazán nem tudom tovább elmondani, vagy jól elmagyarázni. A felső markolatos gép, arról is ugye most láthatok egy képet, az viszont, ha fakitermelők biztos ismerik, amikor föl kell menni a fára, fölmász, és ugye ki vannak kötözve, itt is fogtok látni egy képet, és akkor ez annyira könnyű, hogy itt van nekik egy ilyen csatolójuk, és ide rá van akazva, és ez az a lényeg, hogy ez ilyen kicsi gép, és szépen lehet ott föngaljazni, nem egy ekkora batásúlyú dögöt kell felvinni, hanem elég egy kis gépet, és ott tényleg tök jól el lehet galjazni. A magassági ágvágó, ez kb. Ugyanolyan, mint a felső markolatos, csak annyi, hogy nektek nem kell fölmászni a fára, hanem szépen ugye van teleszkópos, meg van egy bizonyos méretűs magassági ágvágó, és szépen úgy néz ki, mint egy fűkassza, csak annyi, hogy a végén nem damérfej van, hanem lánc, és akkor szépen föl tudjátok emelni, és le tudjátok tök szépen galjazni a fát. Én inkább jobban elfogadnám a magassági ágvágót, mint ott fönt a fán mászkálnák, viszont vannak olyan nagy fák, ahova nem vér fel egy magassági ágvágó, és általában lakott területeken szokták használni. Igen. Na, srácok, még mit tudnák elmondani? Ugye nekem nincsen se magassági ágvágóm, se egyközös láncfűrészem, viszont van 2, az helyett 2 nagy dög, van egy Parszai láncfűrészem, illetve van egy Husqvarna láncfűrészem. Ez a Husqvarnáról, ez már egy belépő szintű professzionális gép. Ez ez a Komatsunak a klónja, ezt szerintem mindenki tudja, ez egy japán marka volt, és ez igazából ekte ugyanolyan a felépítése, mint egy kínai, csak gondoljátok az jobb minőségben. A Husqvarnáról beszélnék egy kicsit, mert a Husqvarnát nagyon szeretem, kedvenc márkám, és arról úgy tudok nektek mesélni. Ugye, mint mondtam, ez egy belépő szintű professzionális gép, ez egy 435 Husqvarna, és igen. Akkor mondjuk sorolok fel nektek pár fűrészt, hogy így Husqvarnából így kb. Ott legyetek. Na, a 135-ös Husqvarna 135 Mark 2-es gép, az például otthoni felhasználásra van. Az otthoni felhasználás alatt azt értem, hogy otthon teszem fel egy évben 2-szer fölvágod a fát, ilyen télen, hogy be tudjál fűteni. Na, arra tökéletes. Ez például egy alkalmi használatos gép, a fél professzionális gép, mint például ez is, a 435-nek az egész családja, ugye van a 435, ami nekem van, ezután jön a 440, utána jön a 445, és utána jön a 450, az a legbrutális, azt már tényleg lehet nyomatni fadöntésekbe, egy kisebb fadöntésekbe, ne olyan nagyot képzeljetek el, és az már tényleg egy profi gép, ugye 50 köbcenti, nem tudom hány lóerő.
És amikor már megkezdődik a profi kategória, az én úgy tudom, hogy az 545 XP-től felfelé a csillagos égig. Nekem a nagy álmom, hogy legyen egy 372 XP-m, ugye az 72 köbcenti, és azok már tényleg professzionális gépet, azt már lehet nyüstölni egész álló nap. Igen. Na, én nagyon fontosnak tartom, hogy tapasztaljátok meg magát a láncfűrészt, főleg aki életében csak látod, viszont nem fogod. Tényleg kicsit tapincsátok meg, nézzétek meg a kezelőszerveket, és hogy milyen egyáltalán egy láncfűrész. Tényleg nézzétek meg, hogy mivel fogtok majd dolgozni. Az úgy megvan, ha még életetekben nem indítattatok el láncfűrészt, akkor indítsátok el, halljátok meg milyen a hangja, milyen érzés, milyen a gázfröccs, ezeket nagyon fontosnak tartom, főleg, hogyha kezdő vagy. Utána nem más, mint a legfontosabb, kitérnék a védő felszerelésekre, akinek nincs, az ne nagyon álljon neki. Mert szoktam sokan embert látni, aki egy szál melegítő gatyából neki áll és fát vág. Légy szíves, ne tegyétek, legalábbis, hogy a biztonságotokat akarjátok, és illetve ne legyen baj. Most fogok nektek bevágni képeket, hogy eredetileg milyen védőruházatok kéne, hogy én neki tudjak állni fát vágni. Az először én most megint a Husqvarnát fogom felhozni, mert én Husqvarna párti vagyok. És tét is úgy szeretem, de nem nagyon jött be nekem. Először is nagyon fontos egy vágásbiztos Husqvarna nadrág. Ez természetesen lehet bármilyen márkájú, én most a Husqvarnát fogom említeni. És láthatjátok is a képet. Utána nagyon fontos egy jó póló, ami főleg ha tél van, akkor az melegít. Utána egy vágásbiztos kabát. Ezt is láthatjátok, ez is Husqvarna. A gatyára gyors visszatérve az lehet kantáros, illetve lehet sima, amihez nincsen kantár. Én a kantáros jobban preferálom, mert nem jön le, amikor munka van, és sokkal stabilabban rajtad van a gatya. Ugye visszatérve a kabátra, az is egy vágásbiztos kabát legyen. A vágásbiztos alatt azt értem, hogy ez ilyen, nem tudom milyen szál, vagy milyen anyagú szálakkal van ez így megtöltve. Viszont az a lényeg, hogy most nektek vágok be egy olyan videót, ahol egy emberke a vágásbiztos gatyára ugye ráhelyezi a fűrészt, és akkor megfogja magát az egész gépet. Ugye láthatjátok a videóban is, hogy szépen belevágja és feltekeri az egészet, és magát megfullasztja a gépet. Na, ezt egy élményt tekerni, vagy leszedni róla. Jó, ne! Élmény leszedni róla. Úgyhogy ez nagyon fontos, mert ez tényleg a védelmeteket szolgálja, hogyha netán a fűrész az lecsukszik, vagy akármi van, vagy általában a visszacsapás ellen nem véd, akármi lesz, legalább megfogja, és nem a kezeteket vágjátok el. Mint még nagyon fontosnak, és szerintem azt tartom a legfontosabbnak, az egy nagyon tényleg patika bukós sisak, amilyen a fakitermelők szoktak használni, azt is ugye én izébe szeretném Husqvarnába. Ide hoztam, ez egy kínai, rosténak hívják, ez nem nagyon véd meg a láncfűrésznek a visszacsapásától, vagy ha a fejedre esik egy fa, vagy akármi. Ezt igazából ajánlom, hogy legyen azért otthon, legalább a fűrészpor, nehogy a fejetekbe csapjon. Meg hogyha netán visszacsap, akkor legalább megvédi az, hogy nehogy a penge az ugye behatoljon a fejedbe. Még ez a háló eszem nagyon gyorsan el tudja tépni annak a késő, úgyhogy igazából ugyanom ez semmire való, úgyhogy inkább vegyetek csak profi ektején erdészeti fakai termelő sisakot. Én úgy gondolom, hogy ha a biztonságunkat nézi, akkor megéri a pénzét. Természetesen döntse el mindenki saját maga. Utána nagyon fontos kesztyű. A kesztyűből nekem egy mévó kis kesztyűm van. Ez vágásbiztos kesztyű. Természetesen ezelől nem véd, úgyhogy csak ilyen, ha megfogok szúrós, éles dolgokat, ha késsel megvágnám itt magamat, akkor ez megvéd. Ugyanilyet szeretnék venni egy Husqvarnából, és ott a bundás, ami kicsit ilyen bundásabb,
mert általában nálunk télen szokott lenni ez a favágás szezon. És akkor hát a legfontosabbat kihagytam, az nem más, mint egy cipő. Én ajánlom nagyon, ha netán valaki nem veszi meg, vagy nem engedheti meg magának a fakitermelős cipőt, vagy csak azért nem veszi meg, mert ugye otthon dolgozik, akkor nagyon ajánlom, legalább egy acélbetétes cipőd legyen, mert hogyha netán belevágnál a lábadba, nem tudsz, mert ugye ott van az acélbetét, és az elméletig én úgy tudom, hogy megvéd és nem tudja átvágni. Úgyhogy legalább azt vegyetek. Én, amiket most felsoroltam, mindegyiket be szeretném szerezni. Viszont ugye netán otthon vagytok, és otthoni favágás van, akkor gyors mutatok egy szettet, hogy nálam hogy áll fel az egész dolog. Most jelenleg nem egy munkavédelmi bakancs van rajtam, de én a Parside-nak szoktam használni a acélbetétes cipőjét. Egy bundázott Parside munkavédelmi nadrág, ez nem vágásbiztos. Ugye alattam van egy Parside-os póló, egy Parside-os pulcsival, illetve egy kabáttal, amit ugye nem favágásra szoktam használni, csak most felvettem. Illetve ezt szoktam még felvenni favágáshoz, nagyon fontos. Szoktam használni kesztyűt, ugyebár meg szoktam használni, amit ki is felejtettem, a fültokot. A fültok a legfontosabb, főleg, hogyha a hallásotokat azt szeretnétek, hogy épp maradjon. Az a baj, hogy nálam SOS-be kell vennem ugye egy jó prostét, mert az a baj, felveszem, és annyira nagy az a fültok, vagy pont, hogy kicsi, hogy nem megy rá rendesen a fülemre. És olyat szeretném, mint a Husqvarnánál, hogy már rajta van gyárilag. A védőszer felszerelésén azt mondom, hogy ennyit tudunk elmondani. Na, ugye megtapasztaltatok a gépet, ugye megfogdoztátok, hogy igen, ez a gép, ezzel fog majd dolgozni. Akkor nagyon fontos, ugye megvan a védőöltözet, felöltöztetek, kérek szépen ne melegítőbb és ne sportcipőbe álljatok neki fát vágni, nagyon fontos. Mindig valami munkavédelmi cucc legyen rajtatok. Igen, utána, az majd a következő epizódban lesz ugye a favágás, utána indítsátok el a gépet. Ugye ezt most szarul mondtam, ma az elején azt mondom, hogy indítsátok el, de amikor meg vagytok védőruhába, akkor indítsátok el a gépet. Nagyon fontos, mert akkor is bármi baj lehet, hogyha véletlenül így van a láncfűrész, vagy akárhogy lehet, és ti rányújtok a gázra, be tudja kapni a gatyátokat. És ez nagyon nem jó. Na, akkor vegyétek le ugye a védőt, félre is dobom. Már láthattátok, ugye látjátok a lapot, magát a láncot. Nagyon fontos, megmeghelykeltátok fát vágni. Ugye a tankolásról nagyon senki nem beszél, mert igazából mindenki tudja megtankolni a gépét. Hát igen. A benzinnel mindenki meg is tudja, viszont az olajnál szoktam olyat látni, hogy az autónak a fáradt olaját, vagy akármilyen fáradt olajat, jól van az, ha lánckenőnek elhasználjuk. Légy szíves ne, mert nem olyan a viszkozitása, mint például egy lánckenő olajnak, full más, és nem úgy tapad, igazából az egészet tönkre is teszitek, mert tiszta folyni fog, csorogni fog le a láncról, és higgyétek el, az nem jó. Úgyhogy kérlek szépen titeket, ha akartok a gépeknek kedvezni, akkor ne azt tegyétek bele, meg utána egy takarítanis élmény lesz, és igazából több kárt csináltok, mint hasznot, lehet ezt így is mondani. Én mindig a Husqvarnának lehet, hogy kidobtam, várjatok, mindjárt megnézem. Én a Husqvarnának ezt az olaját szoktam használni, egy lánckenő olaj. Na, ez az, ami tényleg jó. Úgy meg vagyok ezzel elégedve, nem koszolja össze a gépet. Tényleg a legjobb. Én olyan... ez leborult, jól mindegy. Én ezt az olajat leginkább preferálom, illetve nagyon szeretem. Ma írjátok le kommentbe, milyen az az olaj, amit ilyen nagy a Husqvarna kannákba lehet így kapni, ilyen 5 literes kannákba. Hogy az milyen, mert életemben még nem tapasztaltam, és ha nem jó, akkor nem fogom megvenni. Na, megtankoltátok ugye a géppel, 100-asat ajánlok, én azt izélem, preferálom, ugye, ahogy mondom, néha tehetek bele 95-öset, például a régi gépbe azt ajánlom, viszont újabban csak 100-as, az a legbiztosabb. Ugye én LS plusz olajat használok, viszont lefogom, vagy na,
csinálni fogok egy olaj bemutatós videót, hogy én milyen olajat használok, mi a véleményem róla, meg ilyesmi. Jó, utána, hogy a lánckenet megbeszéltük, mindig éles lánccal dolgozzatok, ez a legfontosabb. Ha nem éles lánccal dolgoztok, akkor igazából a gépet kínzátok, illetve sokkal több ideig kell vágnatok a fát, főleg a fadöntés van, az beteg, az nagyon nem jó. Mindig éles lánccal dolgozzatok, ez miért még nem tudok élezni, és meg szeretnék tanulni élezni, illetve fogok venni ilyen szamárvezetőt, ezért apa éleszte ezt a láncot meg. Leszögezném. Tudom mennyire látni, de várjátok, lehet a kamerát kéne közelebb hoznom, és nem hogy temelgetni a gépet. Várjátok. Mindig nagyon fontos, hogy éles legyen a lánc. Tényleg. Ha nem tudtok, valakihez vigyétek el, vagy vegyetek szamárvezetőt, és nézzétek meg. Várjátok, ugye a fő fókusz az a... Jó, van, nincsen fókusz, mindegy. De láttátok szerintem, hogy éles. Úgyhogy ha ez így megvan, ugye ellenőriztetek benzint, olajat, tényleg jó lánckenő van, meg van élezve a lánc, akkor igazából neki is állhatnátok fát vágni. De aki esetleg nem tud, azt majd egy következő epizódban fogom megmutatni. És azt is el fogom mutatni, amikor lesz majd fadöntés, hogyan döntsetek fát, ahogy ugye én tudom. Hogyan kuglizzatok fát. A kugli az azt jelenti, hogy feldarabolni fát, ha valaki nem tudná. Ha netána olyan döntés is lesz, akkor megmutatom, hogy hogyan kell hajkot vágni, mert én egy kis fát fogok kivágni majd, és ahhoz én úgy tudom, hogy nem kell hajkot vágni, mert ugye kis fa, nem egy nagyról beszélünk. A hajkvágást is meg fogom mutatni, illetve a gajjozást is meg fogom mutatni. Ezeket mind fogjátok látni majd a csatornán. Hogy erdőre megyünk-e, azt nem nagyon tudom. Én tervezem, mert van egy kis erdőnk úgymondva. Úgyhogy én tervezek lemenni, és tényleg fát vágni, füvet nyírni, ilyesmi, most nagy a gazot. Na, akkor én azt mondom, hogy indítsuk el. A Parside-ot is amúgy elindíthatom, ha szeretnétek. Szerintem mindenki kíváncsi hangjára. Lehet, hogy nem fogom, inkább srácok már. Szóval a következő videóban, mert a magas az alapját, és még le kéne belőle szednem a benzint, meg minden. Viszont a Husqvarnát el tudom nektek indítani. Szivatón, ezt hogyan csináljuk? Sajnos még csak Husqvarna gépen van, ezért csak Husqvarnán tudom megmutatni. Na. Első, hogy feltoljuk ugyebár szivatóra, megnyomkodjuk ugye a trimmer pumpát. Ez nagyon fontos. Igen. Én mindig úgy szoktam indítani, hogy lendítve, ugye így. Viszont, hogyha könnyített indítású, illetve helyesen akarjátok csinálni, akkor valahogy így kéne. Ja. Valahogy így kéne. Mindig nagyon fontos, hogy lábszéket. Illetve az ekte helyes indítás az valahogy így működik. Az ugye valahogy így működik, természetesen nagyobb erőt kell kifejteni, viszont én ezt szeretem. Na most valami nem jó, valami dugó van. Vissza is nyomtuk a szivatót. Igen, még fázik, ez már eléggé mínusz volt. A szivató vissza. Hagyjátok melegedni szépen a gépet, soha ne pörgessétek hidegen, mert károsítjátok a dugattyút, a hengert. Ekte ilyen X-torkos, pattogos járása van. Az X-tork az amúgy azt jelenti, hogy ugye 2 torkos úgymond a karburátor, én úgy tudom. Tényleg beteg erő van ebben a gépben. Nagyon szeretem, mert nagyon jó rezgéscsillapítása is. Tényleg nagyon.
kicsit megjáratom, és akkor majd így fogjuk folytatni a következő epizódban, amikor majd fát vágunk, ugyebár. Illetve a takarításra is lesz videó, úgyhogy ez 3 epizódos lesz az egész videó, mert akkor a takarítás is szépen bemutatom. Tényleg tök faszán leáll, minden fasz rajta, igazából semmi problémája nincs. Ja. Ha szeretnétek, vagy hát majd a géppar bemutatós videókba szépen külön be fogom mutatni, tesztelni is fogjuk, arról is láthattok majd videót. Úgyhogy ja, srácok, a mai videó szerintem ennyi is lett volna. Ha tetszett, dobjatok egy lájkot, remélem tetszett maga a történelem óra is, illetve remélem mindent el tudtam mondani nektek. Ne felejtsétek el, nagyon fontos feliratkozni, és akkor a következő videó az majd, hogy hogyan takarítsuk helyesen ki a gépet. Mert most jelenleg koszos, nem tudom mennyire látni, de koszos, és akkor azt fogjátok majd tudni megnézni. Úgyhogy ja, srácok, dobjátok egy lájkot, ne felejtsétek el feliratkozni. Én Attila voltam, szevasztok!